Újra vendégség volt a Kanizsa Big Bandnél. Az együttes a hagyományaihoz híven ezúttal is a Honvéd kaszinóban adott koncertet. A meghívott fellépő Horváth Szintia kanizsai származású jazzénekes volt. A járvány előző hulláma alatt a Kanizsa Big Band programjai közül is jó néhány elmaradt. Az enyhítések után már többször közönség előtt is muzsikálhattak. A zenekar Horváth Szintiával közösen nem első alkalommal adott koncertet. Egy volt kanizsai, volt zeneiskolás növendék, Horváth Szintia jazzénekes a vendégünk. Az apropója pedig az, hogy Szinti elnyerte ebben az évben a Lakatos Ablakos Dezső előadó művészi ösztöndíjat. Ezt a ösztöndíjat 2005-ben alapították, és hárman kapják meg. Ami még érdekesség, hogy a három díjazott közül kettő nagykanizsai, az egyik a Szintia, ugyanis a másik pedig Varga Danit. Szintia számára a nagykanizsai fellépés emblematikus, hiszen itt indult a karrierje, és ma már neves jazzművészekkel lép fel. Az ösztöndíjhoz egy kötelezettség is járt, azaz 10 koncert megtartása. Így jött létre a szombati produkció is. Azt mondanám, hogy van egy olyan rutinom, vagy hogy is fogalmazzak, hogy olyan nagy izgalommal, nagyobb izgalommal nem megyek fel mondjuk a Budapest Jazz Klubba, mint mondjuk ide, de tehát, hogy azt mondanám, hogy ilyen otthonosabb talán ugye, a környezet. A Kanizsa Big Band egyébként már készül a karácsonyi koncertre. A zenészek abban bíznak, sikerül is megtartani.